Arcod az őszben. Nyár után az őszben járunk már. Eső hull a földre és a szívemre. Rideg valóság. Vizes fűszállon menedéket keres egy ázott bogár. Ébred bennem arcodnak lágy íve. A boldogságtól mosolygó szemed, meleget adó, szerető ölelésed. Hideg lett az idő, az eső teszi. Én mégsem fázom, rád gondolok. Testemen őrzöm kezed tappintását, szememen néma csókot parázsát. Csöndes lelkemben őrizlek, s a tévedéseken túl még szeretlek. Az ősz előidézi arcodat, hiába hull a sok levél, s a természet pihenni tér. Annál élesebb a kép, annál jobban zakatol a szív. Még él bennem a vágy, hogy volt egy ősz, és sok-sok nyár, szerelem, valóság. Arcod látom az őszben, a ködben, s ha felnézek az égre, ott lüktet szerelmed a fényes mindenségben. Kezed érinteném, megfognám szépen, s az őszi napsütésben örülnénk a létnek. Arcodon arcom pihenne, szívünkre hullna 100 levél. Ősz van újra, kedvesem, arcodon a napsugár örömtáncot jár, és nevet.